2025. március 1-e van, itt vagyunk Dubájban. Most éppen megyek egy shopba, mert akarok venni magamnak egy kis rákcsálni valót, meg ilyen izékat, mert aztán délután meg megyünk sivatagi túrára. Hú, hát itt hallod ilyen, majdnem 30 fok van háttérben a mecset, láthatunk, hogy nagyon, nagyon meleg van basszus így március 1-én, de amúgy marha jó, marha jó. Mutatom még egyszer a helyet távolba, ott vannak a felhőkarcolók, itt a mecset, és most kicsit elgyaloglok, hogy shopba vegyek magamnak innivalót, meg ilyeneket, mert amúgy kicsit egyébként mondom, amit az elején is mondtam, hogy furcsálottam nagyon sok minden, de most már szerintem egy pár nap után, amikor beleszokik az ember ebbe az egészbe, akkor már átérzi ezt a, amit szokták mondani, Dubaj feelinget. De fú, hallod, éget a nap, konkrétan éget a nap. Mennyi az idő? 11:30 van, és még éget a nap. Egyszerűen hihetetlen, vagy még már éget a nap. Szóval itt, hogyha az ember kín van ilyenkor, szarrá ég. Szó szerint szarrá ég ebben az időben, de hozzáteszem azért, a hangulata az nagyon fasza, tényleg, nem tudom, kicsit össze-vissza beszélek, nagyon fáradt vagyok egyébként, mert tegnap kb. Egész nap mentünk, ki voltunk a Kite Beach-en, aztán elmentünk a VIP Motorsba, ez egy olyan hely, ahol, hát hogy is mondjam, rengeteg tuning autó van, meg minden, szóval, hát az nem az én készpénz, vagyis az én pénztárcámnak való, szóval, ja, hát nem épp a legegyszerűbb ott autót vásárolni, de legalább megnéztük őket, aztán elmentünk ugye ki a Burj Khalifához, és akkor utána, ha jól tudom, még bementünk a Dubai Mallban, hát a Dubai Mall az szó szerint, hát hogy is mondjam, nagyon-nagyon tömve volt emberekkel. Annyira, hogy közben nézem, mert lehet, hogy itt lesz valahol az a shop, amiben be akarok menni. Bár ja nem, ott van távolba. Szóval Dubai Mall az ilyen kilométereket kell gyalogolni szó szerint, hogy az ember elérjen konkrétan a Burj Khalifához, tehát ki tudjon menni és megnézni. Én nem hittem el, de hát ez borzasztó, és akkora az a Burj, vagy hát a Burj Khalifa is nagyon nagy, de a Dubai Mall akkora, hogy az ember akár egy évet is el tudna ott tölteni, mielőtt, hogy meg tudja nézni mindent. Hát én konkrétan elkeveredtem, jobban elkeveredtem, mint hogyha a városba lettem volna. Szóval nagyon, nagyon durva volt. Ja igen, Skywalkba is fölmentünk, hát onnan nagyon gyönyörű volt a kilátás, úgyhogy na, de azért mutatom így ezt a Jumeirah életet, ami ezek a Jumeirah negyedben vagyunk igazából, tehát ez nem konkrétan a felhőkarcolós rész. Na most nézem itt a 24 órán nyitva tartó shop, hát elvileg itt kell lennie valahol, vagy lehet elkerültem, nem tudom, majd mindjárt kiderül. Na, kim vagyunk itt a sivatagnál, most várunk még, mert 4-kor fog indulni a jeepes túra, addig itt megnézzük itt mi jót csinálnak. Egyébként egész jó, csak az árat azt nem láttam, hogy mennyire lehet itt megvenni konkrétan így a jegyet. Egyébként ez ilyen várakozási rész, tehát itt várakozni kell, és akkor utána majd megyünk ki a sivatagba. Itt vannak ezek a buggyk, ha jól tudom, az a neve. Ezekkel is azért lehet csapatni neki ezzelre. Szóval itt ez egész komoly. Szerencsére nincs 40 fok, szóval azért úgy lehet bírni, de ja, vannak ilyen árusok itt, a háttérben kukoricát árulnak, meg a másik helyen azt hiszem ilyen homokból csinálnak képeket, ami nagyon-nagyon érdekes egyébként. Szóval mindjárt oda megyek, meg is mutatom egyébként, hogy lehessen tudni, hogy miről van szó. Váltok kamerát is, tehát itt kukoricát lehet kapni, itt van a kis sas, és akkor itt csinálnak ilyen homokból ilyen képeket, hogy fogják, és akkor így rányomtatja, hát nem rányomtatja, hanem hogy homokból csinálja meg így a képet, akár személyre szabottat is tud csinálni. Ennyi lenne, szóval majd jelentkezem később.
من طابع الشعري والعاطفي للأغنية دي ذكرتها، ولكن بأسلوب فريد يقع بطيء ونسيه، ولحن عاطفي الناس خدناه مكتوبة باللغة العربية الفصحى العامية البسيطة، ومناسب وناسب الأداء مزدوج بين مغني ومغني. دل علي Na, itt vagyunk kint, a sivatagban, március 1-én. Hát az idő az nem épp a legszebb, azért el van borulva az idő, de itt vagyunk kint, jeepek mindenhol állnak, úgyhogy ott lehet kipróbálni ezt a hát homok snowboardot, bár nem snowboard, hanem inkább sandboard, ugye, ahogy szokták is itt mondani. Nincsen egyáltalán forróság, nagyon jó idő van, úgymond, hát nem tudom, ilyen 25 fokos érzet van, de ez nagyon durva látvány egyébként így, szóval ez hatalmas ez így, az egész sivatagba itt kint lenni így hihetetlen. Innen még majd megyünk egy kört, de amúgy hát inkább nem is beszélek, látvány magáért beszél. خلينا نحكي عن الحب، عن الأحلام اللي ضاعت، عن الوجع اللي بيصحى والقلوب اللي ما طاعت. لما تغمض عيونك بشوفني ولا ماشية بأحلامك، الأمطار ريحة فيها ضوء. خلي لا يمكن كون أنا الحلم اللي بيتحقق، كله عم بيقرب والليل عم يتفرى، في نار بقلبي ما بتنطفي، والضوء كله ضوي علي مش عليك. La vida es corta sin parar, mirar y de reír para celebrar. Cada momento hay que gozar, como si mañana no va a llegar. El sol brilla y hay que cantar, el corazón no deja de vibrar. La pasión nos hace volar, ni que fuéramos, quiero gritar. Vive rápido amor sin pensar, ríe fuerte, siente el compás. Baila siempre, sigue sin más, la vida es quick y no a esperar. Ez lett volna itt a tábor, már ugye a sónak vége van, de azért megmutatom, körbe mutatom. Most már lassan megyünk majd haza, de ugye ki voltunk a sivatagba, megnéztük ezt a sandboardos dolgokat, kipróbáltuk, aztán utána elmentünk tevegelni, ez is egy nagyon jó program volt, és hát most bekajáltunk elég rendesen. Na, talán most meg tudom mutatni egyébként a büfét. Nagyon finomak a saláták, a főételek, szóval itt tényleg nagyon nagy választék volt, és ez hatalmas volt egyébként. Finomak is voltak, úgyhogy igen, hello, szia! Na, még magyarokba is lehet itt botlani, nagyon jó. Jó van, lassan megyünk akkor, majd találkozunk még.
Na, itt vagyunk a Museum of Future-nél. Már csak körülbelül 1 óra is megyünk be. A jegyek már megvannak, úgyhogy megnézzük, milyen is belülről ez a Museum of Future. Gyertek velem! Kijöttünk a Museum of Future-ből. Megmondom őszintén, nem tudom, engem annyira nem hatott meg. Igazából az előcsarnokban ugye volt ez a kis robot, amit érdemes volt ugye megnézni, meg volt olyan valami repülőhal, de összességében azt tudom mondani, hogy ha elmegy az ember konkrétan egy sima ilyen múzeumba, kivetete, azt tudom mondani, hogy az egész egy kijelző alapú volt, tehát hogy de semmi hologram, vagy valami tudom, amit az ember így gondolna, és egyszerűen így nem tudom. Engem annyira nem hatott meg ez a jövő múzeuma. Szóval ez lenne az. Kicsit kinagyítom így. Ez itt a Museum of Future, ami hát amúgy tényleg gigantikusan nagy, és viszont tényleg azt tudom mondani, hogy ha az ember ide el akar jönni, akkor egyszerűbb, hogyha csak megnézi kívülről. Talán egyetlen egy pont, amire azt tudom mondani, hogy megéri bejönni az, hogy van egy kilátója egyébként ott, és akkor onnan tudsz magadról elég jó fotókat csinálni, de hát nem tudom. Szerintem túl van hype-olva ez az egész. De mindegy. Igazából ennyit akartam mondani. Innen a jövő múzeumától. Vagyunk a Miracle Gardenbe. Bejöttünk megnézni. Hát elsőre nagyon nagy, ott az Emirates gép egyébként ilyen virágokba földíszítve. Van egy jégkrémárus, meg hát mindenféle dolog van itt, de egyébként marha nagy ez a Miracle Garden, nem is tudom teljes mértékben bemutatni egyébként, mert akkora. Most is körbenézünk, megnézzük így a dolgokat, hogy mik vannak itt egyébként, de így első benyomásra ez most sokkal jobbnak tűnik, mint a Museum of Future, mert hát az, hát őszinte legyek, szerintem katasztrofális volt. Nekem annyira nagyon nem jött be. Viszont ez itt azért ez egész jó. Tehát itt kis gépecske itt a háttérben. Ez tetszetős.
itt vagyunk lenn a Dubai Marinánál, a GBR Beach-en, és hát megnézzük így utolsó nap, hogy itt milyen a víz, bár mondom őszintén, mert annyira nem akarok most fürdeni, úgyhogy igazából csak lábat áztatok, de amúgy marha jó a víz, jó hideg, még azon a hőfokon van, amit selni, bár megmondom őszintén hát a hőmérséklet az nagyon-nagyon meleg, tehát ez a közel 35 fok, azért azt nehezen bírja már az ember, de ja, mondjuk jobb, mint otthon ugye hát nem is tudom hány fokba, talán a 8-ba, vagy 7 fok, nem is tudom mennyi van ott körülbelül, de azt hiszem 8-7 fok van, úgyhogy ja, háttérben ugye az épületek, amit lehet látni. Amúgy nagyon-nagyon jó most már jó a víz, igazán mondom, ilyen 21-2 fokos a víz, és hát mondom, mentem egy ilyen 2-3 órát, biztos, hogy itt leszünk aztán, és hát ja, így néz ki amúgy az egész. Ez most a GBR Beach partszakasz. Na, itt vagyok egyébként. Hát kicsit ugye pulóvert vettem föl, mert így estefele már azért kicsit hidegebb az idő. Viszont megnézzük még egyszer ugye ezt a szökőkutat, Fontaine-t, ahogy angolosan ugye mondják. És azután el leszünk egy kicsit itt. Hát, ha kifogok egy tuning autót, mint múltkor, azért múltkor itt járt egy, és az elég jó látvány volt, szóval reméljük, hogy most is sikerül egy ilyet kifognunk, és akkor utána az is meg lesz örökítve természetesen, de egyelőre még ezt ugye nem lehet tudni. És hát nem tudom, azt hiszem most hát 9:30 múlt, elvileg a szökőkút az olyan 10 óra körül kezdődik, de nem vagyok benne 100%-ig biztos, de majd megtudjuk nem sokára. Na, visszaváltok. Szóval itt lejövünk azért, el is így lehessen látni. Egyébként az a Dubai Mall, tehát itt ez a hatalmas végig egészen, addig az épületig ott, szóval konkrétan az ember kilométereket gyalogol, mire erre a részre el tud érni. Úgyhogy, na mindegy, nem is beszélek, beszéljen inkább a látvány magáért. Szerintem az most fontosabb.
reggelt mindenkinek! És sajnos eljött a kicsekkolás ideje. Az utolsó napon, így március 4-én, nagyon jó volt az egész. Az egész tényleg azt lehet mondani, hogy lenyűgöző volt. Annak ellenére, hogy azért volt egy-két olyan dolog, ami scamnek éreztem, például a Museum of Future-t, ezt 100-szor elmondtam, de alapjáraton tényleg nagyon durva. Tehát ezek a fények, az egész város, az atmoszféra nagyon-nagyon jó volt, és tényleg azt tudom mondani, hogy ennél durvább várost én még életemben nem láttam. Úgyhogy még lesz egy Abu Dhabi túrám, még ott körbenézzünk egy-két dolgot, a meccsetet megnézzük, és akkor hát, ja, este 7-kor csekkolok be, aztán 10 órakor repülünk Budapestre, ami, hát igen, lehet egy kicsit nagyon fárasztó út lesz. De mindegy, ezért a pillanatokért megérte, úgyhogy majd jelentkezem Abu Dhabiból, addig is béke! Itt vagyunk Abu Dhabiba, a palotánál, hát most ugye nagyon közel vagyunk hozzá, így nem látszik, de majd egy kicsit távolabb megyek és látszódni fog, és itt vannak a felhőkarcolók, Abu Dhabi felhőkarcolói. Itt látszik, nagyon komoly a hely egyébként. És annyit kell tudni a helyről, hogy maga Abu Dhabi ugye az olajból gazdagodott meg, mint ugye tudjuk, de aztán ugye ezt kiépítették, és 58 volt az első fúrás, ami után aztán az olajkitermelésbe belekezdtek. Úgyhogy ja, ez így a város. Háttérben felhőkarcolók, akkor itt a palota háttérben. És lemegyünk csinálni ott pár fotót. Amúgy nagyon-nagyon szép ez a hely. Gyönyörű. Tényleg azért még így utolsó napra egy ilyen túra, ez hatalmas dolog. Na itt a Sheikh palotája. Azt a rohadt. Ez nagyon durva. Eszméletlen. Tehát azért ez a látvány így magáért beszél. Nagyon durva. Eljöttünk az egyik leghíresebb meccsethez, itt az utolsó nap. Hát nagyon durván néz ki egyébként. Ugye vannak ilyen ruhaszabályok, szóval nem hosszú nadrágba vagy, meg esetleg, mit tudom én, kilátszik a kezed, akkor nem az igazi. Itt vagyok az Abu Dhabi reptéren. Megvan már a jegy, lassan megyünk vissza. Én teszek egy kört itt, azért nagyon hullafáradt vagyok, mert még egy Abu Dhabi túrán is túl vagyok, tehát megcsináltam egy komplett túrát. Korán is keltem, és hát remélhetőleg 22 óra 10-kor felszáll a gépünk.
Úgyhogy most megyek le az E-terminálba, és ott valószínűleg várok még jócskán egy órát, úgyhogy jó soki lesz, de mindegy. Na, szóval elvileg innen fog menni a gépecske. Itt vannak a váróba. Ugye az ellenőrzés, amikor volt ez az ellenőrzés, itt a kiléptetés, ez baromi egyszerű. Van egy kapu, rárakja az ember egyszerűen a passzportot, lecsekkolja, utána a boarding pass, tehát a beszállókártyát megmutatod, és konkrétan ennyi az egész. Aztán várod a gépet. Úgyhogy innen Abu Dhabiból ennyi lett volna. Még egy kisebb videóval jelentkezem. Aztán pápá.